Szeretettel üdvözlök akkor mindenkit a mai információs webinárunkon, amelynek fő témája az Ökotex tanúsítások és a tanúsítás folyamata lesz. Azt azért, hogy megkérdezném, ha valakinek problémája van, hogy nem hall jól minket, akkor a csevegés funkcióban vagy a kézfeltartással jelezze. A technikai információként pedig elmondanám, hogy mi le fogjuk némítani a résztvevőket, hogy háttérzaj minél kevesebb legyen, és arra is szeretnék mindenkit bátorítani, hogyha bármi kérdése lenne az előadással kapcsolatosan, akkor vagy a csevegés funkcióban tegye fel azt a kérdést, vagy kézfeltartással, hogyha az olyan pontos és valami érthetetlen, hogy meg kell ismételjünk talán valamilyen információt. Mi szeretnénk úgy megvalósítani ezt a mai webinárt, hogy folytatólagos legyen a kollégáknak a mondandója, tehát nem szeretnénk megszakítani, így a válaszokat az egész webinárnak a végén, várhatólag 1 órát vesz igénybe a webinár, annak a végén egy 20 perces, félórás blokkot szántunk arra, hogy a közérdekűnek szánt kérdéseket feltegyék, illetőleg amit a csevegés funkcióban kapunk, vagy utána akár írásban is, akkor azt mind személyesen írásban, személyesen telefonon vagy írásban fogjuk megválaszolni. És akkor itt rá is térnék rögtön az előadásunk bemutatására, az előadóink bemutatására. Az elején, tehát a menetrend 4 előadónk lesz ezen a webináron. Úgy néz neki, hogy jó magam az Innovatex cég rövid bemutatását fogom, és a mikrokörnyezetet bemutatni, hogy miért fontos foglalkozni a tanúsításokkal. Utána átadnám a szót osztályvezető kollégámnak, Lenkei Tündének, aki az Ökotexről általánosságban fog beszélni, és az Ökotex 100-as tanúsítványról, annak a folyamatát fogja önöknek bemutatni. Ezt követi majd Kovács Andrásné Ági kolléganőm, osztályvezetőm, aki a folyamattanúsításról fog beszélni, a STEP tanúsításról, a fenntartható gyártás tanúsításáról. A zárszót pedig Márton Mária Magdolna kolléganőm fogja elmondani, aki ügyfélkapcsolati vezetőként, hát sokan ismernek is, hiszen ő az, aki elsősorban a telefonokat föl szokta venni, nagyon sok esetben személyesen is kapcsolatban áll a kollégákkal, az ügyfelekkel. És akkor nézzük néhány szóban az Innovatexet, az Innovatex hátterét. Ugye az Innovatex az egykori Textilkutató Intézet jogutódjaként tavaly ünnepelte 75 éves fennállásának jubileumát. 20 éve vagyunk a Hohenstein csoport tagja, gyakorlatilag egy nemzetközi globális cégként működünk, 1300 munkatársal, nagyon sok laborral, Európában 2 helyen van laboratórium, Németországban a központban és itt Magyarországon, Budapesten, de számos labor működik, Hohenstein labor Bangladesben, Indiában, Kínában, és hát szerte a világon itt látják a fehér pöttyöket, irodákkal, ügynökségekkel dolgozunk. Mi is a legfőbb értéke az Innovatexnek? Egy akkreditált vizsgálólaboratóriummal rendelkezünk, az ISO 17025-ös szabvány szerinti akkreditációnk megvan, az egyéni védőeszközökre kijelölt intézetként Európai Unióban kijelölt és bejelentett szervezet vagyunk, és egy Ökotex vizsgáló és tanúsító intézet is vagyunk, ami gyakorlatilag azt jelenti, hogy Magyarországon mi állítunk ki Ökotex tanúsítványokat. Szolgáltatásaink körében laboratóriumi vizsgálatok széles skálája megtalálható, akkreditált vizsgálatként az Ökotex tanúsítás, egyéni védőeszközök, a kijelölési területünkbe tartozó egyéni védőeszközök, tehát védőruhák és védőkesztyűk tanúsítása, EU típus vizsgálata, megfelelőségellenőrzés tartozik a profilunkban, de ezen kívül szervezünk egyéni kérésre továbbképzést, oktatást is, akár angol nyelven is volt már erre példa, személyre szabott ügyféltájékoztatást, nagyon sok esetben konzultációt kérnek az ügyfeleink, és hát részt veszünk különböző kutatásfejlesztésekben, nemzetközi projektekben, kooperációban. Miért is fontos, és miért gondoltunk arra, hogy ezt az Ökotex webinárt meghirdetjük?
Hát azért, mert nagyon sok kérdést kapunk ügyfelektől, nagyon sok értetlenség van, mindamellett, hogy mi nagyon szeretnénk mindig segíteni az ügyfeleknek, és gyakorlatilag kézen fogjuk őket, és személyes tanácsadással is szolgálunk, hogy hogyan lehet jól kitölteni egy tanúsítási jelentkezést. Mindamellett fontosnak tartjuk azt, hogy ezeket kompaktabban is elmondjuk, és rávezessük az ügyfeleket arra, hogy hol vannak buktatók, hol tudnak költséget megtakarítani, miért is fontos egyáltalán a tanúsítás. Maga a textil szektor, talán tudnak arról, hogy az Európai Unióban a 4. legszennyezőbb iparágként van megjelölve, ezért a zöld átmenetben, ugye 2050-re hirdette meg a zöld átmenetet az Európai Unió, kiemelt szerepet szántak a textiliparnak. Ez azt is jelenti, hogy az ügyfeleknek, a gyártóknak egyre fontosabban válik, hogy tudják bizonyítani, hogy tartós az a textil, amit forgalmazni szeretnének. Az is fontos lesz, hogy bizonyítani tudják, hogy környezetbarát módon került az előállításra, vagy valamilyen környezetbarát jellemzője van. Mi a tanúsításainkkal ezekben tudunk önöknek segíteni, hiszen nagyon sok olyan jogszabályváltozás van, ami a jövőben várható, legyen az a digitális termékútlevél, legyen az a kötelező környezetbarát tervezési elvek, legyen az a kiterjesztett gyártói felelősség, amit most már önök a bőrükön tapasztalnak, hogy ez is bejött. Mindamellett, hogy a zöld közbeszerzés is egy olyan fontos téma, ahol a jövőben egyre inkább várhatóbb lesz, hogy ki fogják írni a közbeszerzéseknél is azt, hogy bizonyítsa a pályázó azt, hogy az ő terméke az környezetbarát módon előállított, vagy környezetbarát termék. Ezek a lehetőségek tehát egyre fontosabbá válnak, és az Ökotex ebben szeretne önöknek segítséget nyújtani. Következőben tehát átadom a szót a Tünde kolléganőmnek, aki az Ökotexről általánosságban fog beszélni, illetőleg aki elmondja az Ökotex 100-as tanúsítványnak a folyamatát. Szeretettel köszöntök minden résztvevőt, a régi ügyfeleinket és leendő ügyfeleinket. Hát elsősorban, első lépésként szeretnék néhány szóban az Ökotexről általánosan beszélni, utána pedig a Standard Stars tanúsításról, mint Magyarországon egyik legnépszerűbb Ökotex termékről. Az Ökotex szervezet az 1992-ben alapult, svájci központtal működik. Társintézményünk, a Német Hohenstein Intézet az alapítók egyikeként ma is aktívan részt vesz a szervezet munkájában. Mint látható, a dián 17 intézet szabvány szerinti vizsgálatokat végeztet, laboratóriumi hálózattal rendelkezik, és ezek alapján kerülnek kiadásra az igen szép számú tanúsítványok. Szerintem elmondhatjuk, hogy világszerte rengeteg, 90-nél több országban mindenhol egyforma, átlagos, általános tartalommal, tehát sehol nincs különbség a világ egyik vagy másik végén kiadott tanúsítvány között. Az Ökotex a teljes ellátási lánc lefedésére képes, az alapanyagok tanúsításától egészen a késztermékekig, úgy a textil, mint a bőripar számára megoldást nyújtva, biztonságot és nyomon követhetőséget szem előtt tartva, úgy, hogy széleskörű támogató eszközöket fejlesztett ki az ügyfelek részére, mint látható, buying guide-ok, My Ökotex platform, de ezekről majd később fogok beszélni. És néhány adat arról, hogy hány darab érvényben lévő tanúsítványunk létezik, mint Ökotexnek. Különböző típusú tanúsítványok meglétét igazolják ezek a címkék. Ezekről most részletesebben fogok beszélni, néhányukról bővebben. Első körben erről a 3-ról.
ami a legnépszerűbb talán Magyarországon, és természetesen az Innovatext is, mint független tanúsító intézet ki tud állítani ilyen tanúsítványokat. Hát a legnépszerűbb ugye a Standard 100-as tanúsítvány, mely a károsanyagmentességet igazolja, nagyon sok ilyen készül, rengeteg ügyfél fordul hozzánk ilyen kéréssel. A következő a STEP tanúsítvány, ez egy folyamattanúsítvány, tehát az előző egy termékre vonatkozott, ez pedig egy folyamatra, és a fenntartható termelési körülményekről állít ki bizonyítványt. Ha ez a két bizonyítvány megvan, mármint tanúsítvány, akkor a Made in Green tanúsítvány is megszerezhető, mely ugye káros anyagokra tesztelt, fenntartható és társadalmilag felelős körülmények között gyártott textil és bőrárukat jelöli. Ezen a dián viszont, vagyis a többi tanúsítványról láthatnak nagyon rövid ismertetőt, az ökopaszport a vegyi anyagokra vonatkozóan, színezékek, segédanyagok és mindenféle egyéb vegyi anyagra vonatkozóan, az organik koton, az a biopamut és társaira ad ki tanúsítványt a termőföldtől egészen a végtermékig részletesen ellenőrizve minden lépést. A bőrsztendelt káros anyagokra, bőráruk esetében, illetve amit mondtam, hogy van egy ilyen ellátási láncot támogató, átvilágító követelmények teljesülését igazoló tanúsítványváltozat is. És most, hogy egy picit képbe kerültünk azzal, hogy milyen tanúsítványaink vannak, a dián szereplő ábra szerintem szemléletesen bemutatja, hogy melyik tanúsítvány hogyan kapcsolódhat egy késztermék egyes részeihez, tehát a fő alapanyag Standard 100-as tanúsítvánnyal rendelkezik, amennyiben ez biopamut, mondjuk organik koton tanúsítványtól kezdve. Az egyes tartozékok bőrtanúsítvánnyal rendelkezhetnek, gombok, húzó, cipzár, töltet esetleg, cérna, mindenféle alkotója egy ilyen készterméknek tanúsítvánnyal rendelkezhet, illetve hozzá kapcsolódóan az ekopaszport annak függvényében, hogy milyen színezékkel lett kezelve, illetve egyéb technológiai anyagokra is vonatkozhat ez az ekopaszport. És akkor most igazából a 100-asról szeretnék, a Standard 100-asról néhány szót, és itt javaslom egy Ökotex által készített videó megtekintését. Remélem,
És akkor én folytatnám egy kis tanúsítási folyamattal. Úgy próbáltam ezt az előadást összeállítani, hogy a már meglévő ügyfeleinknek egy kis segítséget nyújtsak abban, hogy az elkövetkezendőkben, amikor újra tanúsításra esik sor, akkor ott nekik ne legyenek annyira érthetetlen, illetve kicsit zavaros pontok, ezeknek a helyretételét vagy elmagyarázását szeretném végezni, vagyis megtenni most itt az előadás alatt, illetve aki új és még nem tudja, hogy mi vár rá, az ne ijedjen meg, mert semmi olyan nincs olyan követelmény, ami ne lehetne teljesíteni, vagy ne segítenénk abban, hogy egy ilyen jelentkezést könnyen megtegyen. Mit jelent az Ökotex Standard 100? Arról már beszéltünk, hogy általános vegyi anyagok vizsgálatára vonatkozó tanúsítvány. Termékbiztonságot jelent, és ha a harmadik pontot nézzük, szeretném kiemelni, hogy a technológiai és anyagtudomány fejlődési szakaszok lekövetett rendszeréről beszélünk, tehát évente változhatnak a követelmények, határértékek. Hogy milyen szennyező anyagok azok, amiket vizsgálunk. Hát vannak persze a törvény által előírt, szabályozott szennyezőanyagok, de az Ökotex ezen felül figyelemmel kísér mindenféle körülményt, mely befolyásolhatja egy textilterméknek a minőségét, ezért a nem szabályozott vegyi anyagok közül is igen szép számmal szerepel a vizsgálati listákban, illetve olyan anyagok, melyek egészségkárosító hatásaitól tartunk, még igazából nem kimutatott, de jobb félni, mint megijedni. Egy ilyen Ökotex Standard 100 tanúsítvány igazából egy moduláris rendszer, mely lefedi, ugye, amint mondtam, a nyersanyagtól a késztermékekig, de a kiegészítőket is. A gyártási folyamat bármely szakaszában keletkezett termék tanúsítható Ökotex Standard 100-asként. Ha az időbeni lépéseket nézzük, a tanúsítvány érvényesség ideje 1 év. A tanúsítvány megszerzéséhez szükség van első alkalommal egy úgynevezett audit helyszíni bejárásra, és ezen auditot 3 évente szoktuk megismételni annak érdekében, hogy meggyőződjünk, hogy minden rendben van az illető gyártóhelyen. Ezen kívül rendkívüli helyszíni bejárások is történhetnek, különböző okok miatt, új telephely, előző auditnál volt valami olyan, amit újra ellenőrizni kell, ezek nem túl gyakoriak. És hogy milyen terméktanúsítványok léteznek, ahhoz, hogy megszerezzük egy tanúsítványt, ugye vannak alapanyagok, összetevők, ezek vagy tanúsítottak, vagy nem. A legegyszerűbb lépés az, amikor minden alapanyagra van alaptanúsítvány, és akkor csak dokumentáció ellenőrzés történik, tehát ez a legegyszerűbb dolog. Amennyiben néhány alapanyagnak van csak alaptanúsítványa, akkor ugye vizsgálni kell, hogy mi az, amit még további vizsgálatoknak kell alávetni ahhoz, hogy a tanúsítvány szakszerű és minden követelménynek megfelelően legyen kiadva. Amennyiben semmilyen alaptanúsítvánnyal nem rendelkezik a termék, tehát alapanyag, akkor viszont egy teljes vizsgálati sort szoktunk elvégezni. Ez a vizsgálati sor évente megismétlendő, tehát ezt azért szeretném felhívni a figyelmet, mert nagyon sokszor érkezik olyan kérdés hozzánk, hogy ha egyszer már megvizsgáltuk, akkor kell-e újra. Pontosan azért kell, mivel hogy követjük a mindenféle technológia, alapanyagok, segédanyagok újabb és újabb változatainak a felhasználását, ezért van az, hogy minden évben ezeket a vizsgálatokat el kell végezni. És hogy miért is emeltem ki ennyire, a
Az egész tanúsítványnak a pénzügyi részéről én nem szeretnék bővebben beszélni, mert rengeteg mindentől függ, de itt szeretném megjegyezni azt, hogy vannak olyan költségek, melyek alapköltségek. Tehát a tanúsítvány az 950 euróba kerül. És tartozik hozzá egy 100 eurós dokumentációs költség, illetve az első alkalommal elvégzendő audit díja, ami 955 euró. Tehát ez az az összeg, ami abban az esetben érvényes, amennyiben minden alapanyagra van megfelelő alaptanúsítás. És innentől kezdve nem tudok már összegeket mondani, mert annak függvénye, hogy mennyi vizsgálatot kell elvégezni, ez az összeg nőhet. Ezért mindig javasoljuk, hogy amennyiben lehetőség van, minél több alapanyag tanúsított legyen, és akkor önök járnak a legjobban. És hogy a folyamat milyen lépésekből áll, hát itt látható az ábrán, hogy jelentkezés, a jelentkezési lap átnézésre, vizsgálati tervkészítés, vizsgálat, kiértékelés, helyszíni bejárás, audit és a tanúsítvány kiállítása. Ezeket a lépéseket szeretném egy picit részletesebben megbeszélni. Jelentkezéshez vannak bizonyos feltételek, melyeknek megléte szükséges ahhoz, hogy ez a jelentkezési lap kitöltésre kerüljön, illetve, hogy majd a végén a tanúsítvány megszerezhető legyen. Az alaptanúsítványokra az alaptanúsítványokról már beszéltem. Van egy megfelelőségi nyilatkozat, melyet szoktunk kérni, hogy elolvassanak a megrendelőink, és aláírva visszaküldeni. A minőségbiztosítási rendszer meglétének az igazolását szeretnénk majd kérni, illetve minták beküldését. Erről is később fogok beszélni, hogy mint és hogyan. Maga a jelentkezési lap kitöltéséhez a termékeknek egy részletes leírását szoktuk kérni, tehát például egy késztermék esetén, hogy mi az alapanyag, milyen segédanyagok, tartozékok tartoznak hozzá, hogy így egy jobb képet tudjunk alkotni arról, hogy mi az, amit vizsgálni fogunk. Szeretnénk a gyártási folyamat lépéseinek a leírását, főleg abban az esetben, amennyiben nedves technológiát is használnak. Ebben az esetben szeretnénk kérni a vegyszerek, színezékek és segédanyagok listáját, és gondolom, hogy ezek általában megvannak a biztonsági adatlapok hozzá, tehát ez a kettő így együtt jár. A kellékekről beszéltem, illetve az alaptanúsítványokhoz egy-egy számlát szeretnénk kérni annak igazolására, hogy valóban azokból a termékekből, illetve alapanyagokból és kellékekből áll a termék, amit leírnak. És hát, hogy milyen dokumentumokat kell benyújtani? Hát az első a jelentkezési lap, ez angol és német nyelven áll rendelkezésre. Itt becsatoltam az elérési útvonalat, de általában szívesen elküldjük ezt e-mailben csatolmányként. Amennyiben bárkinek problémája akad azzal, hogy kitölteni nem érti, nagyon szívesen segítünk, tehát ez ne legyen akadály. Megfelelőségi nyilatkozatról beszéltem, ezt igaziból el kell olvasni és aláírni. A minőségbiztosítási rendszer igazolásánál az a nagyon egyszerű eset, ha valamilyen ISO tanúsítvánnyal rendelkezik a megrendelő, de az sem probléma, ha nem, ugyanis egy saját dokumentált rendszer azért csak létezik mindenhol. Itt hívnám fel a figyelmet, ami megint csak egy gyakorlati példa, hogy nem a minőség ellenőrzésről szeretnénk folyamatleírást, hanem a minőség irányításról, és itt néhány pontban felsoroltam, hogy melyek azok az összetevők, illetve pontok, amiknek benne kellene lennie ebben a leírásban. Ez egy egyoldalas dokumentum, tehát nem kell semmi extrára gondolni. Én azt gondolom, hogy ha működik a cég, akkor ezek mind megvannak.
legfeljebb nincs leírva, de hát ez nem egy nagy probléma. Amennyiben nem történik semmiféle nedves eljárás a gyártási folyamat során, akkor szoktunk még egy állásfoglalást is kérni, ami a kizárólag mechanikai beavatkozásokról ad egy igazolást. És hogy a jelentkezési lapnak a kitöltése, hát itt szoktak jönni a kérdések, semmi sem ördöngös, mindenben segítünk, de azért ezek azok a pontok, amiknél általában legtöbbször szokott bizonytalanság előfordulni. Az első a kritériumok, hogy annex 4-et vagy 6-ot jelöljek be. A kettő közötti különbség az, hogy az annex 6 esetén a vizsgált paraméterek száma több, és a vizsgálatok határértékei alacsonyabbak, mint a 4-esnél, tehát az egy szigorúbb kritérium. A tanúsítandó termékek leírásánál hát azt szoktuk kérni, hogy röviden mindenki foglalja össze, hogy mi az, amire szeretné ezt a tanúsítványt megszerezni. A tanúsítvány tárgyának a megfogalmazása az igazából a mi feladatunk, és mikor szépen összeáll az egész kép, tehát az a tanúsítvány, úgymond scope, mindenki így ismeri, annak a megfogalmazása az mindenképpen megrendelővel egyeztetve történik, tehát ebben a részben a termékleírásnál tényleg azt kéne összefoglalni, hogy mi az, amire szeretnék a tanúsítványt. A következő az a termékkategóriák, tehát 1-estől 4-es kategóriáig lehet bejelölni, hogy mire szeretnénk tanúsítatni a terméket. Tehát ugye az 1-es az a legszigorúbb, csecsemők, 3 év alatti kisgyerekek számára, és innen a 4-es kategória a legmegengedőbb, ahol díszítőanyagok, dekorációs célra használt anyagokról van szó. Tehát azt gondolom, hogy így összefoglalva, így sokkal közelebb kerülhetünk ahhoz, hogy mire is szeretnénk mi azt a tanúsítványt, de ebben is segítünk, hogyha probléma van, eldönteni, hogy most 1-es vagy 2-es legyen, tehát ebben is segítünk mindenkinek. Az elfogadási nyilatkozat, amiről már beszéltem, hogy el kell olvasni és aláírni, az lenne a kérés, hogy az utolsó oldalon van ez a, kimásoltam ide ezt a részt, hogy ezt kellene aláírni és beszkennelni, nem kell a teljes dokumentumot, mert az úgy nagyon nagy, csak ez a része, és szkennelve szeretnénk kérni. Ahogy haladunk tovább a jelentkezési lapon, van egy táblázat, amelyben a beszállítóknak a felsorolását kell megadni. Az a dolog lényege, hogy oda mindig olyan beszállítói tanúsítvány számokat szeretnénk látni, aki tényleg az eredeti gyártónak a tanúsítványa. Viszont eladó esetén egy nyilatkozattal szeretnénk meggyőződni arról, hogy milyen terméket ad el vagy vásárol az illető viszonteladó. Tehát ebben a táblázatban mindig az eredeti tanúsítvány számot szeretnénk kérni, és próbáljuk meg úgy, hogy ezek érvényes tanúsítványok legyenek. Ezeket a tanúsítványokat, amit ide felsorolnak, ezeket szkennelve is szeretnénk megkapni, illetve egy darab számlát hozzájuk. Számláról nem vagyunk kíváncsiak az összegekre, tehát ezt nyugodtan ki lehet takarni. Igazából azt szeretnénk, hogy látni, hogy valóban üzleti kapcsolatban állnak az illető beszállítóval. És akkor a mintaküldés. Hát a mintaküldés az mindig egyeztetés követően történik, attól függően, hogy vizsgálni kell-e az illető terméket, vagy vizsgálat nélkül kiadható a tanúsítvány, kétféle mintaküldésről beszélhetünk. Az egyik a minőségbiztosítási céllal. Itt kisebb mennyiséget szeretnénk, terméktípusonként 50-100 g, ez megőrzésre kerül következő évig, nem csinálunk vele semmit.
Amikor vizsgálat történik a mintán, akkor viszont azért mondom, hogy egyeztetést követően történjen ez a mintaküldés, mert mi tudjuk, kiszámoljuk, hogy mégis mennyi mintára van szükség ahhoz, hogy vizsgálatra elég legyen, és meg is tudjunk belőle őrizni valamennyit. Az a kérésünk, hogy a mintákat mindig egyértelműen azonosítva küldjék nekünk névvel, kóddal és alapanyag összetétellel, felcímkézve, ha lehet, és akkor nem történik keveredés vagy bármi. A tanúsítási folyamatnak ugye további lépései, hogy mi átnézzük ezt a jelentkezési lapot, és készítünk egy beszállítói mátrixot a tanúsítványokat ellenőrizve. Ebből a mátrixból készül a vizsgálati terv, ami azt tartalmazza, hogy mely mintából hogyan tudjuk őket csoportosítani, és mely mintából milyen vizsgálatokat kell nekünk elvégezni. Ha ez megvan, akkor készítünk egy árajánlatot, és ezt kiküldjük önöknek. Az árajánlat elfogadása alapján egy díjbekérőt állítunk ki, és amint beérkezett ez a díjbekérőnek az egyenlítése, megkezdjük a vizsgálatokat. Az, hogy milyen vizsgálatokat végzünk, ez nagyon szigorúan szabályozott. A világ minden részén az összes Ökotex intézet ugyanazokat a vizsgálatokat fogja elvégezni egy bizonyos anyagból, tehát ez világszinten egyforma. Amint megvannak a vizsgálatok, készül egy vizsgálati jelentés. A vizsgálati jelentés tartalmazza a minta leírását, az eredményeket, különböző a tanúsításhoz szükséges információkat, és ez alapján meghatározható a tanúsítványok tárgya, azaz a scope, amiről szoktunk beszélni. Na most itt megint egy ilyen gyakorlati dolog, hogy mi az, ami összevonható egyetlen tanúsítványba, illetve mire kell külön tanúsítvány. A hasonló funkciójú termékek, azok azonos módon előállított, ugyanolyan alapanyagból készült termékek, tehát ezek összevonhatóak. A nem textil kiegészítők, tehát fémgombok, fémcipzárkocsi, fémből készült egyéb szegecs, nem tudom én, bármi, ezek összevonhatóak. Viszont amivel mindig probléma van, hogy miért nem vonható össze, és itt felsorolva látható, hogy különböző funkciójú termékek, a saját és a bérgyártásból származó termékek, a hagyományos, illetve biopamutból gyártott, az újrahasznosított, illetve olyan kiegészítők, melyek nem rendelkeznek ökotanúsítvánnyal, és itt felsorolva láthatják cérna, gomb, tépőzár, tehát ezeket nem tudjuk egyetlen tanúsítványba összevonni. Mint megvannak ezek a vizsgálati eredmények, és úgy nagyjából összeállt a kép, hogy most akkor hogy is állunk ezekkel a mintákkal. Kiértékelés alatt értjük azt, hogy eredményeket összefoglaljuk, amennyiben előfordul, hogy valami nem stimmel. Akkor általában pótmintát szoktunk bekérni, ez is mindig egyeztetés tárgyát képezi, hogy mennyit kell, hogyan kell. Az a kérés, hogy pótminta esetén, amennyiben változás történt a gyártás vagy tárolási folyamatban, ezt mindig szeretnénk kérni, hogy jelezzék, mert akkor így tudjuk tovább vinni a dolgot, hogy most akkor csökken, vagy nem csökken az illető paraméternek a szintje. Amikor ezekkel mind megvagyunk, akkor elkészül egy vizsgálati jegyzőkönyv, önök fogják látni azokat az eredményeket, amiket vizsgáltunk. Állításra kerül egy szakvélemény, illetve maga a tanúsítvány. Még egy valami maradt el, tanúsítvány kiadása előtt, az az audit, még egy pár percet kérek, és arról is fogok beszélni. A tanúsítvány
anyagról annyit szeretnék, hogy a tárgy, azaz a szkópjában leírásra kerül minden olyan paraméter, ami jellemzi az illető terméket vagy termékcsoportot, amire vonatkozik a tanúsítvány, anyagösszetétel, ha tudjuk a kikészítés módját, a színét, és minden egyéb olyan információt, amivel egyértelműen azonosítható, hogy miről beszélünk. A tanúsítvány jobb oldalán található a QR kód, illetve egy számsor, ami ugyancsak azonosításra szorul, illetve itt vagy azonosításra szolgál, és itt látható, hogy meddig érvényes a tanúsítvány, és melyik intézet adta ki. És ez az a dia, amit mondtam az előbb, hogy az első tanúsítványnál ez mindenképpen a kiadás előtt kell neki megtörténnie, az audit, helyszíni bejárás. Átlagosan 4 órát vesz igénybe, ez természetesen függ a cég nagyságától is, mert nem kötelező 4 órát sehol sem eltölteni. Hogy mi történik az audit során? Hát dokumentációt ellenőrzünk, azokat a tanúsítványokat, amelyeket önök benyújtottak a jelentkezési laphoz, a hozzájuk tartozó számlákat helyszínen, minőségügyi dokumentációt, egy kis helyszíni bejárást tartunk, ahol a gyártási folyamatot nézzük meg, a raktározás és logisztikai területet a nyomon követhetőség miatt, és egy nagyon icipici munkavédelmi rész is van benne, hiszen így kerek az egész. Erről is készül egy jegyzőkönyv, amennyiben van valami megjegyzésünk, azt javaslatként vagy kötelezettségként megtesszük. Ezt is megkapja a tanúsítvány mellé a megrendelő. És hogy milyen tanúsítványok, illetve speciális tanúsítványok léteznek, hát újrahasznosított anyagokra külön tanúsítványt szoktunk kiadni. Van speciális termékekre vonatkozó, babakocsi, bőröndés, bármi, amit el tudunk képzelni, és textilből készül. Ez a Special Articles típusú tanúsítvány, illetve egyéni védőeszközökre is tudunk ilyen tanúsítványt kiállítani, munkaruhák és alapanyagok tekintetében. Az újrahasznosított tanúsítványunk, az ugye az előbb mondtam, hogy van egy ilyen is, az a dolog lényege, hogy minimum 20%-a a újrahasznosított alapanyagból álljon a terméknek. Amit tudni kell róla, hogy bővebb vizsgálati programot feltételez, az újrahasznosított résznek az eredetét bizonyítani kell, illetve a helyszíni bejárások során van egy kibővített kérdéssor, és azt kell majd nekünk végigbeszélnünk. A kereskedők részére kizárólag promóciós célra létezik a Standard 100-nak egy gyűjtött tanúsítványa. Ennek lényege az, hogy a zöld Ökotex pöttyöt használhatják a kereskedők reklámanyagokban, hirdetésekben, katalógusokban, viszont nagyon fontos megjegyezni, hogy továbbra is szükség van az eredeti beszállítói tanúsítványra a termékeken, tehát az nem helyettesít semmiféle olyat, hogy akkor reklámozni úgy lehet egy terméket, hogy nincs neki alaptanúsítványa. Ami még fontos és Ökotex, és ebben a témakörben, mint terméktanúsítvány megjelenik, ez az Organic Cotton tanúsítvány, és ebből is itt láthatjuk a dián, hogy a 100% biopamut tartalmú termékekre Organic Cotton tudunk kiállítani, ahol minimum 70% ez az összetétel, ott a blended megjegyzés látható a címkén.
70% alatt viszont csak a normál alap standard 100-as tanúsítvány állítható ki. És hogy mi alapján állítjuk ki ezeket a tanúsítványokat, az Ökotex honlapján is bárki számára hozzáférhető a Standard 100 szabvány. Ez textilek biztonságáról szóló szabvány, és garantálja, hogy káros anyag jelenlétére vizsgálatok megtörténtek, és a termék megfelelt. Ennek a szabványnak a felülvizsgálata évente történik. Az Ökotex szervezeten belül különböző munkacsoportok dolgoznak, és nagyon sokat fejlesztenek ennek a szabványnak a tematikáján, úgy, hogy más tanúsítási rendszerekkel harmonizálva tudjanak egy olyan átfogó képet alkotni, ami a REACH-el, az ólomtartalomra vonatkozó amerikai szabvánnyal, és még sok minden egyébben harmonizálva tud működni. Az Ökotex megbízhatóságát a saját minőségbiztosításunk is garantálja. Ez több ponton hasonló egy vállalatműködés minőségbiztosításához. Piacfelügyeletet végzünk. Véletlenszerűen kontrollmintákat vásárolunk, és ezeket elemezzük. Ezen vizsgálatokról természetesen a megrendelő, illetve hát az ügyfél, akinek a mintáját vizsgáltuk, értesítést kap. Címkehasználatot ellenőrzünk, először is azt, hogy megfelelően használjuk-e, tehát hogy érvényes-e, nem járt el-e, tehát ez is kézben van tartva. A tanúsító intézetek, tehát az Innovatex is folyamatos ellenőrzés alatt működik, körvizsgálatokban veszünk részt, ezek a körvizsgálatok teljes hálózatot lefedő vizsgálatok, tehát itt megnézhetjük, hogy vizsgálatainknak a jóságát, megfelelőségét, illetve minket is auditálnak, tehát a mi munkánk is folyamatosan ellenőrizve van. És akkor itt hívnám fel a figyelmet, hogy hát az ügyfeleinknek egy nagyon nagy segítség ez a My Ökotex platform, ahova úgy lehet bejutni, hogy egy regisztrációs rendszeren keresztül, ahol felhasználó nevet és jelszót mit tudunk biztosítani, és innentől kezdve egy csomó funkció elérhető az ügyfeleink részére. Ez az egész rendszer úgy működik, hogy mi megkérjük a jelszót, mi ezt nem látjuk, tehát mindenki azt csinál benne, amire éppen joga van, és szeretne. Amennyiben, és itt ez megint egy gyakorlati példa, ha jelszó probléma van, akkor tudunk újat küldeni. És ugyanebben a rendszerben a felhasználók címkét is tervezhetnek. Ennek is szigorú szabályai vannak, hogy minek hogy kell kinéznie, QR-kódot, mi legyen rajta, számsor, bármi is, ezzel a My Ökotex rendszerben, ezzel a címke tervező résszel megtehetik a felhasználóik. Függő címkét is lehet tervezni, különböző feliratokkal, és akkor itt látható ez a címke szerkesztő. Címkét ellenőrizni is lehet Buying Guide segítségével. Ez is egy ilyen online platform, QR-kódot lehet beolvasni, illetve keresni olyan beszállítókat, melyek tanúsítvánnyal rendelkeznek, és akkor itt termékcsoportra vagy földrajzi helyre is rá lehet keresni. Tehát ez nagy segítség, főleg amikor indul egy ilyen tanúsítási folyamat. Végezetül, most már lassan a mondandóm végére érek, hát szeretném megköszönni a figyelmüket,
és bármiben tudunk segíteni a jelentkezéssel kapcsolatban, illetve csak információ biztosításában, nyújtásában, nagyon szívesen állunk rendelkezésre. És akkor én most átadnám a szót kolléganőmnek, Ágnesnek. Köszönöm, szeretettel köszöntöm a vendégeinket, magamhoz ragadom a kezdeményezést, és haladunk tovább. Ahogy már említették is, én a STEP tanúsításról fogok beszélni, ami folyamattanúsítás. Na, ennek a folyamattanúsításának a folyamatáról is egyébként. Ezt az ábrát már láttuk az előbb, csak most azért hoztam ismét elő, hogy itt most erre a második elemre koncentrálunk. A STEP tanúsítás a környezetbarát termelési folyamatok a szociális, egészségügyi és biztonsági szempontból optimális munkakörülmények fenntartásához ad nagyon nagy segítséget. Kik kérvényezhetik a STEP tanúsítást? Hát nehezebb lenne megtalálni a kivételt. Bárki, aki textillel kapcsolatosan dolgozik, de a habos tollasok is, akik kicsit talán kevésbé egyértelműen textil cégek, de logisztikai vállalkozások is, és természetesen a bőr- és cipős cégek is számíthatnak ránk. Az Ökotex STEP 6 lábon áll, ezek pedig a következők: a vegyi anyagok kezelése, a környezeti teljesítmény, a munkahelyi egészség és biztonság, környezetmenedzsment, a társadalmi felelősségvállalás és a minőségmenedzsment. Ezen nagyon gyorsan végig szeretnék menni ezen a 6-on, és inkább csak egy-egy példával illusztrálni őket. A vegyi anyagkezelés, na ez például ugye vannak kishazánkban inkább olyan cégek vannak, akik többségben, akik vegyi folyamatokat nem végeznek, de például egy varrodában is szoktunk találkozni olyannal, hogy mindenféle italos flakonokban látunk ilyen-olyan ismeretlen anyagokat, azért nagyon szoktunk haragudni, tehát ilyeneket nem szeretnénk látni. A környezeti teljesítmény itt a mindenféle kibocsátások és fogyasztások, tehát a szén-dioxid kibocsátás, a vízfogyasztás, a gáz, bármiféle energiafogyasztások adatokra vagyunk kíváncsiak, és ami nagyon fontos itt, hogy ezek a termelt mennyiségre, tömegre vonatkoztatva szükségesek ezek az adatok, hogy összehasonlíthatóak legyünk. Ez problémát szokott okozni azoknál a cégeknél, akik darabszámban számolnak el, de sajnos el kell várnunk, hogy varázsolják át kilogrammba az eredményeket. Az egészség és a biztonság, ez gyakorlatilag munkavédelem, a védőeszközök használatáról, meglétéről, elérhetőségéről szoktunk érdeklődni, a menekülési útvonalak, a tűzoltókészülékek. Egy vicces tapasztalatom például egy szabó üzemben, ahol gyönyörűen ott van a szabászgép mellett a lánckesztyű, és amíg ott vagyok, addig föl is veszi a dolgozó, de mihelyt hátat fordítok, már dobja le, és amikor legközelebb balra jártok, már pucérkézzel kezeli a szabászgépet. Hát nem voltam túl boldog. Környezetmenedzsment, itt az első pontban az ISO 14001-et láthatják, ez nagyon előnyös, és nagyon sokat segít a tanúsítás megszerzésében, ha van ilyen tanúsítvány, viszont nem kötelező. De valamilyen rendszernek, élő működő rendszernek lennie kell. A szociális felelősségvállalás, itt az ILO és az ENSZ alapjogaival, alapvető elvárásával foglalkozunk. A béreket nézzük, hogy megkeresi a dolgozó az alap minimálbért legalább. Például az öltözők, szociális helyiségek állapotát ellenőrizzük. Szintén egy példát hoznék, találkoztunk olyannal, ahol nem volt a férfiak és a nők számára elkülönítve az öltöző, és ráadásul még az étkezővel is együtt volt. Hát javasoltuk, hogy ez nem változtassanak. A minőségi irányítás, itt is azt mondhatom el, hogy az ISO tanúsítás megléte nagyon nagy előny, de nem kötelező, valamiféle saját minőségirányítási rendszernek lennie kell, és nem elég, hogyha ott van a polcon, ezt működtetni kell, ezt a rendszert. No, a tanúsítás folyamata.
Az adatgyűjtés az online kérdőív kitöltésével történik, amely a jelentkező vállalkozás profiljának meglévő tanúsításainak megfelelően összeállított kérdéssort tartalmaz. Ez automatikusan áll össze ez a kérdéssor a jelentkezéskor megadott profil alapján. Ez nagyszámú kérdés, fel kell készülni arra, hogy ez bizony időt és energiát igényel a jelentkező részéről. Egy támpontot adhat a jelentkezőknek a Guidelines for Applicants nevű dokumentum, amely összegyűjti azokat a dokumentumokat, amelyek minimálisan szükségesek a megfelelő kitöltéshez. Természetesen ezt meg tudjuk küldeni, amennyiben ide kerül a sor. Aztán az adatgyűjtés után a kollégáink, vagyis hát mi magunk ellenőrizzük az adatokat, ennek alapján elkészítjük az audit tervet, elvégezzük az auditot, majd ha minden rendben van, kiadjuk a tanúsítványt. Itt ismét egy már látott ábrára utalnék vissza, ugyanitt lehet jelentkezni a STEP-re is. Az értékelési rendszer következő módon néz ki, el kell érni egy belépő szintet, egy minimális teljesítményt, amely fölött kiadható a tanúsítvány. Tehát vannak ilyen kizáró kritériumok, minimum követelmények, amiket mindenképpen meg kell ugrani, különben nincs is miről beszélni. Innentől kezdve aztán 3 szintet lehet elérni. Ennek a 3 éves érvényesség ide alatt elvégzendő auditok számánál is jelentősége lesz, erre majd még visszatérünk. Az előbb már beszéltünk az ISO tanúsításokról. Nagyszámú külső tanúsítás van, amelyiket el tudunk fogadni. Ez mind-mind csökkentheti a feljövő kérdések számát, ezáltal a tanúsításra, az auditra szükséges időt, tehát a költségeket is csökkenti. A sikeres audit után kiadott riport részletesen értékeli a vállalkozás jelen helyzetét a 6 modult érintően. Azonosítja a fejlesztendő területeket, továbbá KPI-okat, tehát mutatókat, teljesítményindikátorokat számol. A fejlesztések kapcsán ajánlásokat és kötelezettségeket tartalmaz a riport. Az ajánlások a teljesítmény további javítását szolgálják, teljesítésük opcionális. A kötelezettségek viszont a tapasztalt hiányosságok megszüntetésére irányulnak, teljesítésük kötelező és határidőhöz kötött, amit aztán vissza is ellenőrzünk. A tanúsítás 3 évig érvényes, félidőben, vagyis hát félidő körül egy megfelelősségi auditot kell végezni. És ahogy említettem, az elért teljesítmény szinttől függően esetleg még nőhet az auditok száma, ugyanis ha 1-es szintet ér el a vállalkozás, akkor 2 bejelentetlen auditot kell végeznünk, ha 2-es szintet ér el, akkor 1-est, és hogyha 3-ast, akkor ezt az egészet megosztuk. Itt az érvényességről beszéltünk, ez ugye 3 év, általánosságban 3 hónap szükséges a kérelem benyújtásától a tanúsítvány kiadásáig, de ez az adott cég sajátosságaitól függően nagyon nagy mértékben változhat. Egy kis a piszkos anyagiakról, magának a tanúsítványnak a díja 2200 €, és itt még ilyen napi auditor költség van, ami 750 €, és ezekbe a felkészülés, maga az audit, a riportírás beleszámít, azon kívül, és ez természetesen a vállalat típusától és a vállalat méretétől, a telephelyek számától is függ, és sajnos még itt a úti és szállásköltségről is kell beszélnünk. A szerencsés helyzet, hogy Magyarországon ez nem igazán releváns. És akkor már el is érkeztünk a Made in Greenhez, ami az én meglátásom szerint egy ilyen zászlóshajója az Ökotexnek. A kis barátunkon ezen az ábrán most a következő rekeszben vagyunk, a kimenet ellenőrzésében. Ez az Ökotex, a Made in Green címkével támogatja a fogyasztókat a vásárlási döntéseikben, mindjárt el is magyarázzuk, hogy hogyan. Ez egy függő címke, ez a Made in Green. Ilyen kis bájos függő címkét tudunk fölrakni a tanúsított termékekre, mely hangsúlyozza a termék előnyeit. És ezzel a QR kóddal, hogyha akár már a boltban a kedves vásárló beolvassa a QR kódot, bocsánat,
akkor az Ökotex oldalára jut el, ahol nagyon izgalmas információkat talál az adott termékről. Például itt a térképen látjuk, hogy ennek a terméknek a létrehozásához a világ mely pontján, mely lépéseknek kellett megtörténniük. És ebből mindjárt kap egy kis ötletet a vásárló, hogy mekkora terhelést jelent vajon ez a rengeteg szárítás. És esetleg megpróbálhat olyan holmit vásárolni, ami mondjuk ott készült kis hazájában, vagy sokkal közelebb hozzá. A kritériumok. Na, ennek egy elég bonyolult kritériumrendszert kell teljesítenie, mármint a terméknek ahhoz, hogy megkapja a címkét. Az első az, hogy maga a termék standard 100 vagy bőrstandard szerint tanúsítva legyen. A következő, hogy a varroda, ahol a konfekcionál üzem, az STEP tanúsított legyen. Továbbá STEP tanúsított legyen minden olyan üzem, ahol olyan komponenseket gyártottak, amelyek nedves vegyi folyamat útján jöttek létre, és 5%-nál nagyobb részét képezi tömegarányosan a terméknek. A negyedik kritérium pedig, hogy a MyÖkotex rendszerben kell ezt végrehajtani, ezt az egész folyamatot, a tanúsítási folyamatot, így válhat átláthatóvá a rendszer. Itt van egy példa, ez a kis robbantott póló, hogy milyen szinten szét kell boncolni gondolatilag nyilván azt a terméket ahhoz, hogy az egyes komponenseknek a szükséges tanúsításait megtudjuk. Tehát végig kell gondolni, hogy a pólónak a főanyaga az ugye színezett, tehát annak egy STEP tanúsított gyárból kell jönnie. Az ujja egy másik különböző anyag, az megint csak onnan kell jöjjön, mert az is színes. De például itt van ez a cérna, valószínűleg ez is színes, de vélhetően ez kevesebb, mint 5%-a a teljes tömegnek, tehát ez már mentességet kaphat. És így tovább, az összes kis részletet végig kell nézni. A címkézés létrehozása, a címke létrehozásához szükséges lépéseket maguk az ügyfelek végzik el az Ökotex felületén. Az intézetek támogatása elérhető hozzá, de természetesen ellenőrző szerepünk is van. És amit itt láthatunk most, az egy példa arra, hogy a beszállítói láncot hogyan lehet vizualizálni. Igazándiból egy ennél egyszerűbb beszállítói láncot láthattak az pár diával előbb a térképen megjelenítve. Tehát főleg a tetején ez itt most egy márka van, alatt egy importőr, tehát ezek nem gyártóüzemek. Utána következnek a gyártóüzemek, és a különböző komponensek alkatrészei gyártói. Legalább 3 beszállító tanúsítványát meg kell, hogy tudja nézni a fogyasztó, viszont a címke tulajdonosa eldöntheti, hogy mi az, amit meg akar mutatni. És ennyi nagy munka után remélhetőleg minél több ügyfélnél sikeres lesz az Ökotex tanúsítás, a STEP és a Made in Green címke megjelenítése, és akkor én ismét továbbadnám a szót. Köszönöm a figyelmet. Jó napot kívánok! Szeretettel köszöntök mindenkit, Márton Mária Magdolna vagyok. Gondolom elfáradtak már ennyi információ hallatán, láttán. Megígérem, hogy ez a zárszó rövid lesz. Mi is a lényeg ennek a zárszónak? Az Ökotex előnyeiről szeretnék egy kicsit beszélni önöknek. Miért fontos az Ökotex, és miért hasznos is? Termékbiztonság és fenntarthatósági erőfeszítés a kommunikációhoz. Vagyis, ha önnek van egy terméke, termékcsoportja, amelyik tanúsított, esetleg már a folyamata lesz, vagy már van tanúsítva, ön egy nagyon-nagyon magas hozzáadott értékű terméket, azaz folyamatot tud biztosítani a vevői részére. Nem hiszem, hogy olyan vállalkozók, amelyek nem rendelkeznek tanúsítvánnyal, helyzetelőnyben vannak önökhöz. Kizárt dolog.
Önök nagyon jól tudják, hogy a biztonsága a terméknek az nagyon-nagyon fontos. A biztonság alatt mit is értünk? Tudják, általános, ártalmas vegyi anyagok ellenőrzését végzi a Standard 100. Mit is jelent ez? Nagyon fontos és szabályozott szabvány, az Ökotex által szabályozott szabványoknak kell megfelelnie azon vizsgálatoknak, amelyet elvégzünk a termékeken. Ezáltal ön megint egy biztonságos terméket tud forgalmazni, adni a kedves vevőinek. Moduláris a rendszer, amit hallották a kolléganőimtől. Az alaptanúsítványok, amelyek vannak, vagy vizsgálatok, amelyeket végeztünk, nyomon követhetőséget biztosít önöknek a beszerzésben is, átláthatóságot. Költségcsökkentést mindenképpen akkor érnek el az alaptanúsítmányok tanúsítottak, a beszerzésnél alaptanúsítványok vannak, és azok érvényesek is. Mehetünk tovább, igen, nagyon fontos az önök számára még a tanúsítványoknál a kockázatcsökkentés. Ugyanis a kockázatoknál, amit az előbb is említettem, teljes körű laboratóriumi vizsgálatokat végzünk, nagyon meghatározott körülmények között és határértékekkel. Ezeket nagyon-nagyon fontos figyelembe venni, ugyanis önök elkerülhetik a reklamációkat, a bírságokat, amelyek esetleg veszélyeztetni az önök hírnevét is, mint forgalmazók, mint gyártók. Ezek által mindenképpen versenyelőnyhöz is kerül, versenyelőnyre is szert tehetnek. A márkájukat mindenképpen fennebb emelhetik egy polcra a beszállításnál, ugyanis vannak üzletláncok, melyek nem engednek be már tanúsítatlan terméket, vagy sőt, még amit az előbb a kolléganőm említett, zöld címkével ellátottak is kell legyen, az a Made in Green címke, amit láttak az előbb. A Lidlben, az Aldiban, Magyarországon is, sőt, még az IKEA-ban is megtalálják ezeket a címkés termékeket. A másik diában az Innovatexről szeretnék pár szót beszélni. Miért is az Innovatexhez forduljanak tanúsításhoz? Elsősorban itt vagyunk. Egy olyan független tanúsító intézet vagyunk itt Kelet-Európában, amelyre egyedül vagyunk kijelölve. Rövid határidőben is dolgozhatunk, ne ijedjenek meg, hogy a kolléganők ott több napokat mondtak, ha vizsgálatokra van szükség. Van olyan vizsgálat, amit nagyon rövid határidővel el tudunk végezni. Mi hátunk mögött a Hohenstein 20 éve áll, azaz egy nagy cégcsoportnak vagyunk tagjai. Ezáltal ők mindenképpen a segítségünkre vannak a vizsgálatok elvégzésében. A vizsgálati jegyzőkönyveket, a tanúsítványokat, a szakvéleményeket, melyeket kiadunk, magyar, angol és német nyelven is megkaphatják. Üzleti ügyfélorientáltsági megközelítés a következő pont, ez azt jelenti, hogy amikor önök hozzánk fordulnak, nagyon sok beszélgetés, levelezés előzi meg a tanúsítás vagy a folyamatoknak a megkezdését. Ebben szívesen állunk önök rendelkezésére. Így angol, német, talán még román nyelven is. Több éves szakmai tapasztalattal rendelkezünk. Ez nagyon fontos tudni önöknek, hogy ezen kívül ugye a több éves tapasztalat kihangsúlyozom, átadás is van. Az idősebb kollégák átadják a tudást és a tapasztalatot. Ez mindenképpen önöket is megnyugtathatja. Akkreditált laboratóriummal rendelkezünk, és azt is elárulhatom, hogy most estünk át egy sikeres akkreditálási ellenőrzésen is. Ezennel én úgy gondolom, hogy röviden és velősen befejezném, viszont ha kérdéseik lennének, várjuk önöket, ha nem szóban, akkor írásban. Várjuk önöket.